Csász? Na. Csász, vagy mi van? Most nyomta ki. Ne nézz van minket hülyének. Ha most leállt a bolt, az kinyomta, bepánikombozott. Velem kajak felsi, leizét, és letrekkelt falon keresztül a passzit. Rám is húzogattál a falon át, mikor innen néztelek. Na, arra a klipre kíváncsi lennék. Hát mind négyünket, vagy ötünket kilőtted egy golyóból, ne szórakozz már. Most ne haragudj meg, te... Never broken, I stay with a Mac. Keep a pole like 8 in the strap. I won't stop till my gang on the map. At the crib, tell them wait in the back. Keep it doing. Hamura miatt meghaltunk. Ain't no time for these bitches, they corny. To the minute. 423-as benn... Persze, hogy benn van még. Persze, hogy benn van még. Ez az 423-as. Yes! 423-as lőtte le a szigetit is? Az hát. Yes! Nézzük már izéját. Meg szoktam jegyezni a eventen lévő győzteseket, és tegnap például nem ő nyert, nem? Vagy tegnap is ők nyertek? Tegnap is ők nyert? Az jó hangzik. Akkor már viszont nem jó a képlet, igen. Az már gyanús. Hagyjuk már amúgy, hogy egy golyóból kibaszott két ember. 423. 423. Megölte azt is. Tesó, egy golyóból kibaszott két csávot!